Viszonylag hátra, arc. Ilyen, igazodj. Viszonylag, irány a felállítási hely. Lépj, így, dojj! Álljon Isten, dicsértessék a Jézus Krisztus! A Nagykertai Honvéd tüzér hagyományőrző csapat katonai tiszteletátadását követően énekeljük el a himnuszt. Diszöcség, fegyverrel tisztelet, leg! Tisztelt emlékezők, éppen 71 éve, 1943. január 12-én kezdődött a doni áttörés, amelynek során napok alatt szinte teljesen megsemmisült a 200 000 fős második magyar hadsereg. Ez volt a magyar hadtörténet legnagyobb veresége. Emlékezzünk most a magyar bakákra és a munkaszolgálatosokra. Értük szólt a harang, értük imádkoztunk, emlékeztünk a Szentmisében is. Mai emlékműsorunkkal és mint már évek során tisztelgünk, fejet hajtunk, szinte újra és újra, mert feledni nem lehet, emlékezni mindig kell. Kérem most, hallgassák meg Oldal Attila tolmácsolásában Sinka István Ének a Don hőseiért című versét. Sinka István Ének a Don hőseiért. Folyik a Don, sárga a sík, 1000 éves a naplement, előd népe a nagy síkra 1000 év után visszament. Ott vannak az ungi bánók, Duna mellől a bengyelek, jászok, kunok, magyarok és... Szólni kéne, de nem merek. Fogadja volt népét a Don, régi halászait ezüst nyírfávival, csatazajban, s égig lobbant az ágyú füst.
Hősök? Honvédek? Mondjam el, elmondom hát, sok kullegény hőse a Messzidonnak, de ők mondjanak ilyent, ne én. Idehaza két kis ökrük keskeny utakon tapogat. Hős a Donnál Bánó Balázs kevés jóért, de nagyot ad. A Dunáért és a Donért meghalni már nem új dolog. Rajta honvéd! Én sírok csak, és velem az esti szúnyog. A Kalott Nagykátai Népfőiskola Egyesület férfi kórusa 2 dalt ad elő. Kárpátokban megfújták a trombitát, minden anya hazavárja a fiát, csak engemet nem vár haza az édesanyám. Kárpátokban lesz az örökös hazám, csak engemet nem vár haza az édesanyám. Kárpátokban lesz az örökös hazám. Édesanyám, ha fel akarsz keresni, Kárpátoknak hegyaljára gyere ki, megtalálod síromat a kőszikla alatt. Édesanyám, kisírhatod magadat, megtalálod síromat a kőszikla alatt. Édesanyám, kisírhatod magadat. Domkanyarban áll egy szomorú fűszal, barna kislány sírva sétál alatta. Állj meg kislány, barna kislány, de csak ha lehet, adjál a bakának egy pohár vízet. Állj meg kislány, barna kislány, de csak ha lehet, adjál a bakának egy pohár vízet. Miért ne adnék én a bakának vízet? Szenvedett ő a hazáért eleget. Nem szenvedtem, barna kislány, de most szenvedek. Vagy egy csókot utoljára elmegyek. Nem szenvedtem, barna kislány, de most szenvedek. Adj egy csókot utoljára elmegyek. Domkanyarban áll egy szomorú fűszal, magyar baba halva fekszik alatta. Bajtársai kardjaikkal ássák a sírját, oda-haza magyar lányok siratják. Bajtársai kardjaikkal ássák a sírját, oda-haza magyar lányok siratják. Emlékbeszédet mond Gyürep Pál, a Nagykátai Damjanics János Gimnázium és Mezőgazdasági Szakképzőiskola igazgatója. Tisztelt megemlékezők! Egy tragédia az, ami történt a Domkanyarba, és mi most azért jöttünk ide el, hogy ezelőtt a tragédia előtt tisztelegve fejet hajtsunk az elhunytakért. Ugyanakkor engedjék meg, hogy én egy más oldalról közelítsem meg ezt a doni tragédiát. Először is a Kalott éneke juttatta eszembe, hogy sírva vigad a magyar. Valami hihetetlen, nemzetet megtartó erő ez, ami valahogy a kezdetektől kezdve mélyen belénk égett. Amikor a doni tragédiáról beszélünk, akkor sem szabad megfeledkeznünk egy nagyon-nagyon fontos dologról. Bármilyen tragédia, bármilyen nemzet halál söpör végig keresztül a magyarságon,
ez a nép, ez fennmarad. Ez a nép talán mondhatjuk örök. Gondoljanak csak bele, több mint 1000 éve jött a magyar ide, Közép-Európába. Nyugatról, keletre mindig harcszintér voltunk. Vagy nyugatról mentek keresztül rajtunk, vagy keletről, de ütközőzóna voltunk. Ezen a helyen, ahol sok nép próbálta megvetni a lábát, rengeteg tűnt el, mi fennmaradtunk. Fennmaradtunk Mohács után, fennmaradtunk Don után. Persze, elemezhetnénk, belemehetnénk abba, hogy miért történt a Donkanyarba. Ahogy András atya is említette, gonoszok paktuma. Mondhatnánk ezt. Említhetnénk a románokkal való örök harcunkat. Említhetnénk Székelyföldet, és sorolhatnánk sok-sok tényt. De tényt sorolnánk? Kérdezem önöket. Ezeket a tényeket pontosan nem ismerjük. Elgondolkodva a Doni tragédián, természetesen én is vettem az internetet, és minden lehetséges anyagot megpróbáltam felkutatni. Ha önök is megteszik ezt, szembesülnek vele, hogy szigorú tények azok bizony nem nagyon vannak. Az egyik forrás azt írja, hogy 140 000 halott, a másik 120 000 halott, és könyörgöm, gondoljanak bele, itt Nagykáta méretű település lélekszámát tévesztjük el. Tehát ezeket a tényeket nem tudjuk. Én a tényekre nem is óhajtok hivatkozni. Azt tényként mondhatjuk, hogy mintegy 200 000 magyar ment a Donkanyarba. Hogy ebből a 200 000-ből pontosan mennyi jött haza, mennyi maradt kint, mennyi alapított, hány fő alapított ott családot, esetleg él, vagy élnek a leszármazottjai más földön, ezt nem tudjuk. Viszont itt, akik most mi megemlékezünk a nagykátai halottokról, és minden doni tragédiában elhunyt bakáról, azt gondolom, hogy joggal mondhatjuk azt, és kérhetjük azt, hogy a történészek a lehető legalaposabban kutassák meg, tárják föl az akkor történt eseményeket. És engedjék meg, hogy mivel itt gyermekek vannak, ő hozzájuk szóljak egy másik síkon. Ez a sík pedig az érzelem síkja, hisz az értelem síkján erről a doni tragédiáról jelenleg nem nagyon lehet beszélni. Az érzelem síkját pedig a következőképpen szeretném nékik megeleveníteni. Amikor én gyermek voltam, körülbelül ekkora, mint ők, akkor imádtam a meséket, és mindig meséket hallgattam. És a legszebb meséket mindig az idősek mondták el nekem. Azok az idős rokonaim, akik olyan történéseket, olyan eseményeket éltek meg, amik nekem meseszámba, csodaszámba mentek. Végtelenül meghatározták az életemet. 2 említenék most, ami ide kapcsolódik. Legalábbis én ide kapcsolom. Az egyik 56. Mert 56-ot mindig úgy raktam el, hogy olvasd el, kisfiam, tanuld meg, mondd fel, de emlékezz arra, hogy ez nem így történt. És akkor elmondták szüleim, hozzátartozóim, hogy hogyan, mi módon történt 56. És elmondták azt, hogy de erről ne beszélj, mert nem tudhatod, hogy mi lesz még. Hál' Istennek beszélhetünk róla. És amit elmondtak nagyszüleim, amit elmondtak szüleim, az az igaz. És ez egy csodálatos érzés, gyerekek, felnőtt fejjel szembesülni azzal, hogy ez a mese, ez valóság. És a doni tragédia az hasonló. Egy nagyon idős rokonom mesélt róla. Estéket hallgattam. Elmondta, hogy hogyan történt, mármint ő egy személyben hogyan élte meg ezt a szörnyűséget. És hogyan élte túl. Hál' Istennek még mai napig is köztünk van. Hogyan került fogalytáborba. Hogyan hajtották őket végig a kőkemény hidegben.
Tavasszal, amikor már táborokba értek, hogy ették meg a marharépát? Nem a cukorrépát, hanem amit ma az állatoknak adunk. És így élték túl, hogy hullottak ki a fogaik, mert tulajdonképp étel nem volt. Hihetetlen volt számomra, még egyszer mondom, órákig hallgattam, és közben pedig nap mint nap szembesültem azzal a ténnyel, még egyszer mondom, az értelem által meghatározott ténnyel, hogy erről nem tanulunk. Erről hallgatunk. Donról hallgatunk. 56-ról nem beszélünk, Donról hallgatunk. Hálás vagyok a Jóistennek, hogy ilyen nagy változások történhettek, ma már Donról is beszélünk. Ma már megemlékezhetünk az ottani hősi halottakról. Ma már beszélhetünk hősi halottakról. Csodálatos dolog. Nekünk, utódoknak, akik soha nem értünk meg háborút, és nem is akarunk, mert az ember békére született, szeretetet, boldogságot akar, és erre vágyik. Ezért küzd, ezért harcol. Nekünk szinte érthetetlen, ami ott történt akkor. De nekünk kötelességünk van, nekünk felelősségünk van, ez a felelősségünk pedig súlyos. Egyrészt a békét fenntartani, elődeink véráldozatát megtisztelni, és azt a kötelességtudatot, amit akkor ők ott éreztek, ami alapján ők ezt a szörnyű tragédiát végigélték, vagy elpusztultak, ezt nekünk mindig a szemünk előtt kell tartani. Ez nekünk példa kell, hogy legyen. Diáknak kötelesség, felnőttnek kötelesség. Ezt a kötelességtudatot ne feledjük soha, és adja nekünk most a 71. évfordulón a Doni katasztrófa áldozatai nevében akkor ezt a szót, kötelesség. Ezzel menjünk haza, és ezzel a kötelességtudattal tegyük a dolgunkat, éljük életünket. Köszönöm szépen! És menjünk haza azzal a hittel, amely Mécs László katolikus költő versét idézi. Hiszek a magyarban, írta Mécs László, hiszek a magyarban, mert óvja semmi, akik minket halni szántak, ők haltak meg, nem mi. Emlékezzünk tovább a hősökre. Török Ágoston Gödöllei László visszaemlékezésből olvas föl egy részletet. Teltek a napok. Bíztunk abban, hogy majd csak kapunk enni. De bizony az a nap nem akart eljönni. Bizony 10 napig nem kaptunk egyebet, csupán meleg vizet. Némi fenyőlevél volt benne. Végül a szó igaz értelmében megettünk mindenféle füvet, parajt, amit csak föllelhettünk. Mivel minden megettünk, 70 bajtás kidőlt a sorból, kikkel többet nem találkoztunk. Nappal állva elaludtunk, egyre tragikusabbá vált az életünk. 10 nap után a helyi kolhosztagok följelentése kapcsán kiderült, hogy a mi kedves lágerparancsnokunk saját céljára költötte az élelmezésünkre kiutalt összeget. Majd kaptunk egy újabb parancsnokot, étkezésünk innentől kezdve megoldódott. A probléma az alvással volt. Tekintve azt, hogy itt több hónapig tartott a munka, 4-en összefogva kunyhót készítettünk, így összebújva tudtuk egymást melengetni. Az ólakhoz szükséges minden anyagot, karton, bádok, furnér összehordtunk, amit hulladékként eldobáltak. Egy hónap elteltével melegedett az idő. Ekkor már könnyebb volt az éjszakát pihenéssel tölteni. A napi munka folytatódott, az éhség megfokozódott. Étkezésünk napi 2-szer fél liter korpaleves, 17 g kristálycukor, mely gyakran elmaradt. A kenyér napi 60 deka volt, sajnos csavarni lehetett belőle a vizet. Ez a kenyér minőség elkísért bennünket, még a vendégséget élveztük. A norma 2 hetenként emelkedett,
fölment napi 3000 darabra. Innen néhány hónap után egy másik, de nagyobb lágerbe szállítottak minket, ahol ugyancsak tőzekkitermelés volt a főmunka. Itt emberibbé vált az életünk, noha itt sem adtak enni az előzőhöz hasonlóan. Itt is ettünk mindent, legeltünk, hogy éhségünket valahogyan enyhítsük. Egyik este az alkonyban ülők a lágerben levő barak előtt, és azon mélázgattak, hogy mi lehet otthon, és hogy Istenem, milyen jó is lenne nekünk egy darab kenyér. Majd ezzel a gondolattal tértünk nyugovóra. Reggel mentünk a megszokott munkába, néhány kilométert a Moszkvába vezető hadsávos út mellett kellett haladnunk. Majd ahogy haladtunk, föltűnt nekem az útszélen távolról egy vályogszerű valami. Majd ahogy közeledtünk, fölismertem, hogy ez a tárgy nem egyéb, mint egy darab kenyér. 50-en mentünk, féltem, hogy majd mások is észreveszik, és nekem nem jut semmi. Néhány lépésnyire voltunk a kenyérhez, mert valóban kenyér volt az, Isten adta. A sorból kiugorván gyorsan az ubbanyom alá a keblemhez szorítottam. Ekkor csúdult föl a társaság. Ahányan voltak, rám rohantak, el akarták venni a zsákmányomat. Én mint egy megszállott védtem a vélt tulajdonomat, mely végül sikerült is. Az őr egy rendes katona, rendet teremtett, és a kenyeret, mint jogos tulajdont megtarthattam. Így meneteltünk tovább, örültem a szerencsémnek. Megjegyzem, ez volt a legnagyobb darab kenyér a kezemben a 3 év alatt, amit magaménak tudhattam. Sokaknak, amikor itt a jólétben nem tudjuk, hogy egymással mit kezdjünk, amit igazgató is mondott, az elképzelhetetlent most fölidézhettük, mert aki végigérte, nem fel kell idézni, hanem átérte mindazt, amit ott szenvedtek, és ott, ahol a 42 fokos mínuszok között nélkülözve minden emberit, amelyben élhetnek, így éltek, ahogy hallottuk. Most a Kalot férfi kórusa egy olyan katonadalt ad elő, amelynek zenei alapját Szívós István készítette.
Ott halok megértett kedvesem, s hazám. Sík Sándor papköltő versei jutnak most eszembe. Ő írta azt, hogy nálunk a hősök meghalni csodaszépen tudtak, és hívja fel a figyelmünket arra, hogy élni magatoknak. Ez az, amit a végzett óra kért. Mosolygó Dénes, görög katolikus lelkész egy imát mond a hősök lelki üdvéért. Áldott a mi Istenünk öröktől fogva, most és mindenkor és örökkön örökké. Amen. A megdicsült igazak lelkeivel, nyugtasd meg üdvözítőnk a te elhunyt szolgáidnak lelkén. Megőrizvén őket a boldog életben, mely nálad van, ember szerető. A te nyugalmadban, Úrunk, hol minden szenteid megnyugszanak. Elhunyt szolgáidnak lelkén, üdvözítőnk nyugtasd meg. Dicsőség az Atyának, és Fiúnak, és Szent Léleknek. Te vagy Isten, ki leszállnottál a poklokra, és a lebilincselteknek kötelékeit feloldozál. Elhunyt szolgáidnak lelkén, üdvözítőnk nyugtasd meg. Most és mindenkor, és örökkön örökké, amen.